Sziasztok, ez itt az Huntu Kids, és ma megint szombat van, és megint ilyen barátos hét, bármint szombat, nap. Megállítottad? Most üzenem nektek Magyarországról, amúgy nem, 5 óra 11 perc van, és december 10. Nem, mit röhög? És akkor azt terveztük, hogy majd a Noémikre elmondja, add ide a kamerát. Mondd már el, hogy mit csinálunk. Hát nyakláncot fogunk csinálni ragasztóból. Regesztőpisztó, ujja máma leg. Úristenem! Hát igen, itt minden már festékes, ragasztós. Szóval, ja, milyen kreatívak vagyunk. Kreatívak. És ilyen sütőpapírt fogunk használni. Ja, igen, mert a sütőpapír az jó. Szóval a sütőpapírról le fog jönni. Na, akkor jöttünk Cérnáért. Hol van a Cérna? Mindegy. Hol van? Most komolyan kérdezem. Egyébként ezt vettük az adventi verset. Na szóval. Majd segíts meg. Hol van, basszus? Nem tudom. Figyelj! Nem tudom. Amúgy majd társasozhatunk is, de basszus, nem találom. Ezt tőlem kaptad. Azt a kis parfümöt. Még régen. Még oly rég volt egyébként. Igen, tényleg. Nem is emlékeztem, hogy én ezt Szapold, neked majd adtam. megvárjál. Fú, emlékszem régen, mentünk a mánysóra. Tudod, lehet is nem is. Gyereknapos. És megrohadt valami a táskámba. És ezzel úgymond parfümöztem be a táskámat. Mert egy ilyen olyan büdös. Jaj. Hát és gondolom nem ez volt olyan is jó illatú. Rossz emléket idéz. Meg Mert ez büdösebb is. lett a táska. Miért? Ez miért rossz? Ez pedig amikor Nem a tudom, mit rohadt volt. szendvics bent maradt az iskolatáskámban, ezzel fújtam. Vataszkor és rohadt szendvics keverék, tökéletes. Meg ne fulladj. Nem találok, lehet, hogy te so. Hát akkor nézd meg. Anyal, visszanyal a fagyi. Mindig nem találunk izét. Hova tette? Fúnyával Nem. tettem. Júj! Meg fogsz halni tőle. Nem jött a műkörmös. Amúgy nem. Hoppá! Itt van egy kicsi, amit Na menjünk. Oké. Au. Kinga! Kinga! A fejet egyébként nincs meg. Dam, dam, dam. Júj. Ó, mindig a számba vagy. Ez mi? Noémi, honnan jön? Nézzük már meg, basszus. Noémi, nyisd ki. Bassz. Hogy került ide? Várjál. Ezt te is látod? Mit? Ez mi? Ez eddig nem volt. Basszus! Gyere! Gyere, Noémi! Noémi? Világíts, kérlek. Fúj, basszus! Ez vizes! Vagy nem tudom, de... Úristen, fúj! De ezt ki hozta ide? Noémi, lehet, hogy csak a szomszéd prankelt, de nem hiszem, mert nem tud átjutni. Jó, de nem tudom akkor. Szerintem a szomszéd.
Egy öreg bácsika, tudod, a picit idegbeteg, de akkor is ez... Nem tud átjutni, mert a kerítés jó, de szellemek nagyon... nem léteznek. Hát ez hülyeség. De nézd már meg. Fúj! És hogyha... Na jó. Táskám izéjével így. Mert nem biztos, hogy vizes. Ezt muszáj mondani a pályáiknak. Fú. És egy ilyen karácsonyfa szem, vagy nem tudom. Nem látszik rendesen valami. Vagy lehet, hogy szerintem csak sima fa. karácsonyfa. Szerintem karácsonyfa, mert egy sima fát azt nem Ez egy tudom. ilyen szexi fej. Hát ez... Basszus. Noémi, szerinted amúgy... Miért van áthúzva? Nem tudom, No, lehet, hogy nem. karácsony, nincs karácsony. De Vagy hát- nem tudom. Ja. De attól még már nem szereti, nekünk lesz. Hát ja. Fú, de ez nagyon szar. Egyébként az a baj, hogy azt sem tudom, hogy ki rakta ide, na. De mert ki hozna ide ilyet? Ha de most nagyon félek. De bármikor bekopoghat itt is, vagy nem De tudom. eszembe jutott valami. Vaj, történet. Amikor még ilyen izéket olvastunk, emlékszel, átjöttem, és rémtörténeteket, és most egyik hasonlít. Na, és... Fúj, na jó, inkább nem fogdosom, mert mi van, hol Nem van baj. pisébe. Fú, tényleg. De hát akkor az ajtón is lenne valami. És fúj, És akkor homokos. volt a keze. Nézzük már meg az alapot. Lehet, hogy vak vagyok, de az van odaírva, hogy help, vagy... Nézd már meg. Na jó, nézd már meg. Hát... Szerintem, mert hát ez egy ronda P betű. És egy fura L. Szerintem az van odaírva. Megnéztük. Meg is mutatom. Tesó, még bent vannak a szobában. Ez miért hívjuk hangzik? Itt vannak, szóval... Elikő Minecraftozik, Emese pedig csokit evett, meg csinált magának tetkót. De... Nagyon nem értem. Muszáj meghagyni, mert anyá... Majd küld el, adod a szüleidnek. Mert most ugye az anyáik azt akartam megmondani, hogy vásárolni vannak. Jaj. Gyönyörű. Basszus, de ez annyira... Ma nem fogok tudni aludni. De amúgy... Ez nagyon para, nem tudtam megnézni, hogy ki... Egyébként lehet, hogy meg kellett. Gyere már, nézzük meg. Lili, tudod, várj Lili, próbáljuk meg, hogy így hagyjuk a kamerát. És hát nem tudja, hogy videózunk, szóval tegyük le, és hát ha valaki visszajön, és menjünk el. Egy picit hagyjuk itt a kamerát. Nagy francokat, és hogyha mondjuk csukva van az És ha egy ajtó... arcot lakhatunk, vagy valami embert. Na mindegy. Az rossz lenne. Fú, én Inkább a te kamerádat. Na, a telefonodat ott hagytad. A te kamerádat rakjuk majd ide, jó? Jó. Te nem akarsz ilyeneket nézni. Úristen. Amúgy fájt De Noémi, inkább nem tudom, ide rakjuk, vagy oda, ahol nem igazán látszódik. Jó, rossz, Lili. Ha? Szóval, ez lesz Nem lett sem. ez lesz a medál. Figyelj! A pitu. Aztán, Noémi, tessék ide, mellé csináld meg. Ja, hogy miért ne formálja? Mi? Hogy miért ne formálban nyomjam? Nem, csak így egy ilyen kör-szerűt. De hogyha tudod, akkor csinálhatsz kört. Gyönyörű. Én szívecskét tudok, hogy van. Ne szívecskét. Oké, hát gondoltam. Na hát, gyönyörű. Ez a tiéd, vagy az enyém? Mi? Ez a tiéd, az enyém. Sziasztok, szóval most az van, hogy eltelt pár nap, és most néztem meg a videót, és láttuk, hogy amit beraktunk biztonsági kamera,
hát ugye csak a kameránkat, már kamerámat, és hogy kopogtak. Egyébként halvány lila gőzöm sincs, hogy ki van ott. Egyébként én hívom a Noémit. Na akkor, azért hívtalak, hogy elmondjam neked, tudod, amikor nálunk voltál, tudod, beállítottunk egy biztonsági kamerát, és akkor levideóztuk, hogy kopognak-e vagy nem. És hogy most visszanéztem így utólag a videót, és hogy azt hallottam, ugye nem láttam semmit, de azt hallottam, hogy valaki kopog. Tudod, amit tánc közben hallottunk. De mi lehetett az? Nem tudom, szóval olyan egy szinten beporáztam, nem tudom, azóta nem volt jel. Mondjuk nagyon félek, hogy már megint nincs lehúzva a redőny. Nem megyek hozzá. Jaj. Tényleg. De amúgy meg kéne kérdezni. Kit? Vagy ki kéne tenni. Nem, de tudod, láttuk abba a videóban, tudod, hogy ilyen bohócok, akik elvileg gyilkosok, vagy valami, és én attól félek, hogy nekünk is az lesz. De kintre is kéne ilyen kamerát, tudod. Vagy nem is, hogy kitenni, hanem így kimennénk, és akkor úgy. De nagyon ijesztő. De mi van, hogyha nem is azért, de egy bevándorló, és akkor... Ó. Mert volt egy olyan, aki lájkolta a YouTube csatornás oldalamat, és attól félek. Hogy kinyomozta, vagy nem tudom. Hát nem lenne jó. Anya, ez az, amiről beszéltem telefonon. Jó, bár kicsit már szakadt, de... Ezt nem mondod komolyan, hogy ez volt az ajtó előtt. Nem, ez az, amiről beszéltem. Már nekünk is.